Nagyon jön. 4, megy gyorsabban egy kicsit. 3, 2, 1, és megtartod le. Lejjebb, lejjebb. Na, 5, 4, 3, 2, 1, és feldinamikus. És ugye most már nem teszed fölrendesen, hanem csak föl. Csak egy picit. És már ez is vagy. És már ez is vagy. Jó, még 5, 4, 3, 2, 1, és megtartod lent. Tartod, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és most már nagyon picit, csak ennyi. Épp hogy jössz föl, épp hogy. És szorítod lefelé a talpadat, és lent, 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 10, 9, 8, 7, gyorsabban, 6, 5, azaz, 4, 3, 2, 1, és megtartod lent. 10, 9, 8, most ugye majd lassul jön. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és nagyon lassan. Lassan jössz föl, és lassan viszed le. Lassan jössz föl, és lassan viszed le. Föl, és még csak most viszed le. Lassan jössz föl, és lassan viszed le. Nagyon lassan. És megtartod fent, tartod. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és dinamikusan lent, fent, lent, fent, lent, fent, lent, fent, lent, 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 még 5, 4, és aztán nem maradok, hogy 3, 2, 1, utolsó tartás, tartod lent, tartod, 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 tartod. Tartod, tartod, tartod. Nem vagy. Jó, lassan jössz föl, lerágd a lábadat. Jó, és akkor mehetsz jó oldalra. Na, 3, 2, 1 órádra kezdjük meg. Emel, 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 emel. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Még csak te teszel, és mehetsz bal lábbal. Fel, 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 fel. 6, 5, 4, 3, 2, 1, és zársz. Megy jobb lábbal. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és megtartod. 5, 4, nyújtozol a sarkaddal, nyújtod a térdet. 3, 2, 1, és mellé zársz. Tedd a bal láb, másik láb. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és megtart. 5, 4, 3, 2, nyújtva van a tér, sarok, 1, és mellé zársz. Terázd egy kicsit a lábadat, leteszed a talpadat, és akkor ugye hajlítod a térdedet, sarokkal dolgozol, ugye? Végig, sarokkal. Hátraviszed egy kicsit a térdedet, és rugások jönnek, még először nem tartod meg, ugye? 3, 2, 1, és mehet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és mellé zársz. Mert a másik lábad emeled, 3, 2, 1, és mehet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és mellé zársz. Most meg is tartjuk, jó? Mert akkor jobb láb fent, 3, 2, 1, és mehet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és megtartod. 5,
Csinálunk egy párnas gyakorlatot. Nem nyug le a fej. Hasonlóan a kéz, pillanatilag a csípőt, emelitek a jobb lábat, és sarok a plafon felé. 3, 2, 1, és mehet. Len, fenn, len, fenn, len, fenn, len, fenn. Felé végig a levegőbe van, talpad a talajon van. 5, 4, 3, 2, 1, és lábtartás csere. Fenn a bal láb, sarokkal dolgozol. 3, 2, 1, és len, fenn, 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 len, fenn. 5, 4, 3, 2, 1, és kinyújtod a lábadat, ilyen egy kicsit. El a felkereszt, és feléd jön. Na, és látok felétre, igen. Mi arra gondolok, jó, hogy ne a kerekem fehér lámban. Na, akkor ugye? Jó. Na, mindenki látjuk körben? Jó. Fenn a jobb láb, sarok. Tartod, tartod, tartod. 5, 4, 3, 2, 1, dinamikussal kezdünk. Mehet fenn, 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 fenn. 5, 4, 3, 2, 1, és megtartod föl. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10 pici jön föl. Föl, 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 sarok irányítja a mozgás, ugye? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, megtartod föl. 5, 4, 3, 2, 1, oldalra nyitás jön, oldal és fenn, oldal és fenn, oldal, fenn, oldal, fenn, 5 és fenn, 4 és fenn, 3 és fenn, 2, fenn, 1 és megtartod. 5, 4, 3, 2, 1, leteszed és a sarkadra ülsz. Na, ez bal láb. Sarok, igen, megfogod. Na, bal láb fönn, sarok dolgozik, nem rogat ér. 3, 2, 1, és mehet. Len, fenn, len, fenn, len, fenn, len, fenn. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és megtartod föl. Lesziked a fenekedet, sarokkal dolgozol. 3, 2, 1, 10 pici föl. Föl, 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 5, 4, 3, 2, 1, és megtartod. 5, 4, 3, 2, 1, oldal és fenn, oldal és fenn, oldal, fenn, oldal, fenn, oldal, fenn, utolsó jön és megtartod. 5, 4, 3, 2, 1, és letelted. Jó, felülsz a visszaütözöd a talpadat, kicsit pillansz. Hátradőlsz, dugosítod a hátadat, hogy tehermentesíted bele a derekadat és a gerincosztókodat, összehúzod bele a hasfalat, egyenes hasidon dolgozik végig. Orron keresztül megy a belégzés, szájon keresztül a kilégzés, és egyelőre a húscsontjáróban van még az áll.
alapon folyamatosan, azaz saját légzés tempóval folytatod tovább, azaz 5, 4, nem emelkedik meg a talpon egyáltalán a talajról. Szorítod a labdát, nem felejtsd el, hozd az ágba, megtartod, álladat följön el, azaz 3, 2, 1, és jöttek föl, összefűzitek az ujjatokat, és egy kicsit megnyújtóztok. Nyújtatok is egy kortyot. Na, megtartod, 10, 9, 8, Nóri előre néz a kép, 4, 3, 2, 1, nyit, zár. Azaz 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és megtartod. Tartod, 5, 4, 3, sarok, 2, 1, és megy, nyit, zár, 10, 9, 8, 7, 6, elrúg a boka, 4, 3, 2, 1, és megtartod. Utolsó kör jön, be a fejet tolja a felső testét, nem támaszkodik annyit a kezén. 3, 2, 1, és megy, nyit, zár, 5, 4, 3, 2, 1, és megtartod. 5, 4, 3, 2, 1, és leteszed. Kicsit megnyújtózol. 2, 1, és taposás. Cserek, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és megtartod. 5, 4, 3, 2, 1, és megy a taposás. Tapos. Cserek, 10, 9, 8, 7, de nem teker, hanem tapos. Igen, tapos. A Nóri tud taposni? Igen, a Nóri tapos. A 3, 2, 1, és megtartod. 5, 4, 3, 2, 1, és vége. Jó, megnyújtózol. Lapockálat össze, picit hajlíthatod a könyöködet, Nóri előrébb, azaz. Oldalsó középtartás, de a tartod. Jó, mellső középtartás. Leengeded a válladat és nyújtózol előre. Nóri, húzod, mert az már nagyon durva remeg. Oldalsó középtartás, és bicepsbe zársz. Jó, mellső középtartás, visszahúzol. Mellső középtartás, visszahúzol. Nóri, figyelhatod. Folytasd tovább. Belégzéssel van elő a kéz, kilégzéssel húzol vissza. Na, mellső középtartás, felülről fogod meg válladat, leengeded, és ugye oda, és jön a meg. Úgy néz el, hogyha és sátán jöttem felé. Na meg. Gyorsan egy kicsit, előtt, vissza, azaz. Jó, megtartod előtt. Hajlítod egy kicsit a könyöködet. Hátra húzol, a kockákat összezárod, húzod előre. Nem, csak fölfelé. És vissza. Hátul, és zárod a lakockát. Könyökkel irányítod a mozgást, ugye fölfelé. Mehet előre, és vissza.
vissza. Elől, és vissza. Még 5 darab elől, vissza. Nori, húzod. Jó, ide adhatod. Nori? Nem, közelebb jössz a géphez, mi hátul ugye egy szék, hogy elől a kéz, és húzod ezzel oldalra. Na be a első középtartás, ami egy kicsit közelebb. Azaz is, mint a hátul egy székre, és húzod ezzel. Jobb, azaz. Elől, elől. Jobb, bal, jobb, bal. Jobb, bal, jobb, bal. És ugye nem visszarakod, hanem azzal húzod. Úgy. Zárod hátra a kockát. Na még 3. 2, addig a Nori szemben, ne siess el. 1, utolsó. Megtartod oldalsó középtartásba. 5, 4, 3, 2, 1. Bicepsre zársz le a Nori elengedi a szalagot. Jó. Valami nem jó. Jó. Na, Nori. Oldalsó középtartás, belégzés, kilégzés vele. Belégzés, kilégzés. Be, ki. Be, ki. Be, ki. Be, ki. Be, ki. Be, ki. Be, ki, és megtartod. 3, 2, 1, és bicepsbe zársz. Jó, jobb oldalra kezdjük. Jó, tehát jobb, bal, és mindig ugyanide húzol vissza, ugye? Tehát nem viszed hátra a könyöködet, megtartod, jó? Folyamatosan, jobb, bal. És nem viszed a törzsödet se, tehát nem ez van. Törzsed középen, és csak válizommal előre mehet. Első középtartás. Belső középtartás, hajlítod a térdedet, fenekedet billented magad alá, nem dőlsz hátra, és húzod ezerrel fölfelé. Húzod. Jó, Nori páros. Elől, és vissza. Elől, és vissza. Elől, és vissza. 3, egy gyorsabban. 2, 1, és megtartod elől. 5, 4, 3, 2, 1, oldalnyitás, és innen zársz előre jobb kézzel, majd bal kézzel, és párosan nyit. Jobb, bal, párosan nyit. Jobb, bal, párosan nyit. Mehet azaz, és nem viszed bele a mellkasodat. Ide a főre. Igen. Jó, biceps és sarkad. De hátraállsz, és húzod folyamatosan magad felé. Könyöködet rögzíted az oldalt, az válladat hátra és le, és húzod folyamatosan magad felé, de nem figyelsz rá, hogy nem teljes testtel, hanem megtartod középen, és csak ezzel húzod. Nem baj. Jó, első középtartás. Egyiket oldalra visszaed, jobbkar, megtartod. 3, 2, 1, visszazársz. Mehet a másik kar, 3, 2, 1, és visszazársz. Mehet a másik kar, 3, 2, 1, és visszazársz. 3, 2, 1, és visszazársz, utolsó jön Nori. Gyerünk. 3, 2, 1, visszazársz, utoljára. 3, 2, 1, visszazársz, megtartod. 3, nem baj, viccedbe tartani. Jó, beállítod a szalagot. 9, 8, 7, fenekedet hátradolod, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és lefelben. Jó.
oldalra, térdedet megnyitod, hátul a lábujjaidat összezárod, ráfekszel a jó. Jó, feljössz a gépre és kiállsz tovább. Egészségetekre. Köszönjük. Van egy rossz hírem.